Nézzük meg a naprendszer azon tulajdonságait, melyek asztrológiai szempontból is fontosak. A nap a naprendszerünk központi csillaga, egy hatalmas forró gázgömb, amely főként hidrogénből és héliumból áll. Energia ellátását a magfúzió biztosítja, mely során a hidrogén héliummá alakul. A Hold a Föld egyetlen természetes holdja, melynek nincs számottevő légköre és globális mágneses mezője. Felszínét kráterek és síkságok borítják, a sötétebb síkságokat vulkánikus tevékenység hozta létre. Mivel a tengely forgása és a Föld körüli keringési ideje megegyezik, mindig ugyanazt az arcát látjuk, melyet a nap kisebb vagy nagyobb mértékben megvilágít. A bolygók a naptól való távolságuk sorrendjében az alábbiak: Merkur, Vénusz, Föld, Mars, Jupiter, Szaturnusz, Uránusz, Neptunusz. És az utolsó a Plutó, de ez nem bolygó, hanem 2006-tól már törpebolygó. Nézzük a körzetbolygók tulajdonságait. A Merkur. Magjában nagy mennyiségű vas található, felülete azonban szilikátos, nincs állandó légköre és rendkívüli hőingadozásoknak van kitéve. A Vénusz. Gyakran nevezik a Föld húgának a hasonló mérete miatt, azonban a száraz vulkanikus felszínén extrém hőmérsékletek és sűrű, kénsavas légkör uralkodik. A többiekhez képest ellentétes irányba forog. A Mars. A vörös bolygó ismert a vörös színéről, amit a vasoxidok okoznak. Felszíne kráteres, vulkanikus bazaltos és jelentős mennyiségű vízjég található a sarkvidékein. Vékony, ritka a légköre, melynek nagy része szén-dioxid. Az óriásbolygók belső magból és főként gázokból vagy illó anyagokból állnak, például hidrogén, hélium, metán vagy ammónia. A Jupiter. A legnagyobb bolygó, amely ismert óriási vörös foltjáról, azaz viharfelhőjéről. A legtöbb holddal rendelkezik, több mint 90 ismert holdja van. A Szaturnusz. Híres, gyönyörű gyűrűrendszeréről, amely jégből és kőzetdarabokból áll. Az Uránusz. Tengelye majdnem vízszintes, és a többiekhez képest ellentétes irányba forog. Belseje főként jéganyagokból áll, ami itt víz, ammónia és metán keverékét jelenti, melyek extrém nyomás és hőmérséklet mellett félig folyékony állapotban vannak. Kékes színét főként a légköri metán okozza. Az Uránusz mágneses mezője erős, ferde és aszimmetrikus. A gyűrűi főként jégből és kőzetdarabokból állnak, de sokkal sötétebbek, mint a Szaturnusz gyűrűi. A Neptunusz. Erőteljes viharokat és a leggyorsabb ismert szélsebességeket jegyezték fel itt. A Neptunusz mélykék színét a metán dominanciája okozza, amely erősen adszorbeálja a vörös és infravörös fényt. A törpebolygók. A Plutó. Pályája erősen elnyúlt és jelentősen eltér a naprendszer többi bolygójának síkjától. Időnként közelebb kerül a naphoz, mint a Neptunusz. Szikla és jég alkotja, légköre pedig főként nitrogénből, metánból és szén-dioxidból áll. A naptól távolabb kicsapódik, és a felszínre hull, közeledéskor pedig újra gázzá válik. 5 ismert holdja van, a legnagyobb a Charon, amely olyan nagy, hogy majdnem kettős égitestnek tekinthető a Plutóval.